A mérleget a Pannon Egyetem Zalaegerszegi Egyetemi Központ és a Zala Vármegyei Kereskedelmi és Iparkamara támogatja. A műsorvezetőt a Táncos Mónika stúdió öltözteti. Négyzetméteres az Eurogeo Kft. Új üzemcsarnoka, hatékony és egészséges munkahelyeket hoztak létre. Folyamatos az igény a nemzetközi árufuvarozásra, logisztikai bázist alakít ki a Juhász Intertrans Kft. A botfai körforgalomban. Egy óra alatt 1000 tonna gabona mozgatására képes a szállítórendszer, hajórakodó állomást épít az egyik északi tengeri kikötőben a 3B Hungária Kft. Háromféle műszaki képzés közül lehet választani, népszerűek a Pannon Egyetem mérnöki karának zalaegerszegi kurzusai. Kevesebb energiát fog használni, felújítják a megyeszékhelyen lévő kamarák házát. Köszöntöm a kedves nézőket, önök a Mérleget, az Zalaegerszegi Televízió gazdasági műsorát látják. Új üzemcsarnokot épített Székhelyén az Eurogeo Kft. Piaci igények indokolták a bővítést, amely során többféle technológiai korszerűsítést is sikerült megvalósítani. Fontos cél volt, hogy olyan eszközparkkal és olyan körülmények között dolgozzanak, amely hatékonyabbá teszi a termelést, ezzel is biztosítva a cég jövőbeni piaci pozícióit. A fejlesztés során figyeltek arra, hogy a dolgozók munkahelyét egészségesebbé tegyék. 500 négyzetméteres csarnokot építettünk, ennek azért nagyon fontos része volt, hogy a jelenlegi iparterületünk most már 99%-ban be van építve, és azért ez behatárolta a lehetőségeinket, de ahogy a szám is mutatja, próbáltuk maximalizálni ennek a kihasználtságát, és az 500 négyzetméter ez egy olyan korszerű csarnokot jelent így számunkra, amiben egyrészt kényelmesen elférünk, másrészt lehetőséget nyit majd arra, hogy még további fejlesztéseket tudjunk a gyártócsarnokban véghez vinni, bár szerencsére úgy sikerült a beruházás, hogy szinte teljesen ki tudjuk használni a csarnokunkat már most is. Milyen funkció van a csarnokban? A csarnokban tisztán forgácsoló műveleteket végzünk, illetve automata gépekkel végzünk forgácsoló tevékenységet. A cél az volt vele, hogy a gépek elhelyezésénél, a gépek összeforgatásánál tudjuk hatékonyan kihasználni azt, hogy egy ember több gépet tudjon kezelni, és az automata gépek töltése, anyagellátása egy megfelelő anyagáramlás mellett történjen meg. Így sokkal gyorsabban tudjuk elindítani a gépeket, sokkal könnyebben tudjuk felügyelni őket, és természetesen sokkal termelékenyebbek is. Milyen innovációt sikerült megvalósítani, gondolok itt jobbára az energiafelhasználásra? Magának a csarnoknak az építésénél már a tervezésnél figyelemben vettük, hogy melyek azok a fontos előírások, szabályok, amelyek betartása mellett tudunk egy olyan üzemet létrehozni, amelyel meg tudjuk célozni azt, hogy ez nulla energiafelhasználású üzem legyen. Magának a tetőnek a tervezése is ezt szolgálta, hiszen nem egy normál tetőről beszélünk. Fontos volt, hogy a legnagyobb déli felületet kapjuk, hiszen egy napelem felhelyezésénél ez nyújtja a legnagyobb hatékonyságot. Ez segíti továbbá azt, hogy egy olyan technológiai és informatikai vezérlést tettünk az energiafelhasználáshoz, amely folyamatosan 5 percenként monitorozza a csarnokot, és ennek függvényében vezérli a napelemet is. És elmondhatjuk az idejében március óta, hogy ez az üzem ez 0%-os energiafelhasználással megy, szinte teljesen fel tudjuk használni a napenergiát, de természetesen ez olyan kompromisszumokkal is jár, hogy a termelés tervezésben, a gépek használatánál már maga az üzemvezetés is figyelembe veszi, hogy nem minden gépet egyszerre kapcsol be. Tehát magát, nem csak a technológiát, hanem a szemléletet is meg kellett változtatni az üzemben, hogy nem az a fontos, hogy bekapcsoljuk a gépet, hanem az a fontos, hogy a gép az akkor és úgy termeljen, olyan ütemben, amikor az energiát is tudjuk hozzá biztosítani. A gépek beszerzésekor felkértünk egy olyan szakembert, aki az egészségügyi oldalát is megvizsgálta ennek a csarnoknak, és olyan elszívó berendezéseket, olyan olajlepárlókat tettünk be, hogy ha az üzemben lemegyünk, igazából nem érezzük a levegőben, hogy ez egy fémipari üzem. Természetesen nagyon vigyázunk a dolgozóinkra, hiszen fontos az egészségük. Ugye 2020 óta azért a Covid elég rendesen meghatározza a fejlesztéseket is. Nagyon fontos szerepe van annak, hogy jól érezzék magukat itt a dolgozók, és ezáltal a fluktuációnk az szinte nulla. Mi egy nagy családként tekintünk magunkra.
A 2020-tól elindult egy fiatalítás, hiszen a cég 30 éves múltjának egy nagy értéke volt az, hogy nem nagyon volt fluktuáció a cégben. Az utóbbi 3 évben 10 nyugdíjasunk volt, akinek többsége itt kezdte a munkát, amikor ez a cég elindult, és még mindig vannak olyan alkalmazottaink, akik még a múlt században léptek be a céghez. 46 év volt az átlag életkor 2020-ban. Jelenleg ez most 36 év, tehát egy tényleg nagy fiatalítást tudtunk véghez vinni. Ebben azért nagy segítség az, hogy ezek a technológiai fejlesztések, ezek nagyon érdeklik a fiatalokat. A forgácsoló üzemünkben egyetlen egy dolgozónk van 50 év fölött, és a többsége 30 év alatti. Tudtunk nekik egy olyan életpálya képet adni, hogy modern technológiával, hatékonyan, és egy biztonságos üzemben. Olyan technológiát választottunk a fűtésre, hűtésre, ami természetesen elektromos, viszont egy hőmérsékleten tudja szinte egész évben tartani a csarnokot, és azért ez a globális felmelegedés, ami látszik, hogy évről évre egyre melegebb van, ez most a csarnokunknak az avatóján, és amikor a legmelegebb napot választottuk az évben erre, bent természetesen ugyanúgy 24,5 fok volt. Ezt a hőmérsékletet próbáljuk tartani, a rendszer így van kitalálva, viszont emberi beavatkozás nélkül működik, tehát nem kell nekünk ezzel foglalkozni. ...2010-ben alakult a Juhász Intertrans Kft., amelyet kezdetben az alapító házaspár működtetett. Két fiúk az iskoláik végeztével váltak részévé a családi vállalkozásnak. A nemzetközi árufuvarozással foglalkozó cég az elmúlt években folyamatosan fejlődött, napjainkban már 18 gépkocsijuk járja Európa különböző útjait. A növekedés folyamatos, amelynek egyik jele, hogy nemrég új telephely építésébe fogtak. 2010-ben ugye 4 kamionnal kezdtük ugye a vállalkozást, akkor Csonkátyáton létrehoztunk egy faüzemet, onnan saját gyártású tűzifát szállítottunk Olaszországba, onnan vissza alapanyagot Magyarországra, és 2015-ben vásároltunk kamionokat, és ugye a profil bővítése miatt új partnereket kerestünk, és onnantól kezdve részt vettünk a nemzetközi árufuvarozásban. Jelen pillanatban 18 kamionnal végezzük el az áruszállítást, feladatainkat, jellemzően nemzetközibe, Anglia, Dánia, Svédország és Belgium, és új vonalunk a spanyol vonal is. Hogyan alakult pénzügyileg a cég fejlődése? Kezdetben az elsőben 250 millió forint volt az árbevételünk, és ma tavaly év végeztével elértük közel 900 millió forintos árbevételünket. Mi lesz a fejlődés következő lépése, következő fázisa? 2020-ban telepet vásároltunk a Botfolyó körfrontnál, Szántóföld szinten, onnan össze kialakítottunk kavicsos kamionparkolót, majd a Gino pályázat létrejöttével sikeres pályázatot nyertünk, és nekiálltunk egy 900 négyzetméteres csarnoknak a létrehozásában. Mekkora lesz az épület és milyen funkciói lesznek? Az épület közel 800 négyzetméter lesz, funkció tekintetében a régi irodába ki fogunk költözni, az új irodánkba saját szervizelési lehetőségünk lesz, és logisztikai központnak is ad helyet az új üzemcsarnok. Miért volt szükség erre a lépésre? Hogy meg tudjuk állni a helyünket a mai piaci helyzetben, ezért saját szerviz kellett létrehoznunk, ugye, mert mi autóink hétköznap úton vannak, csak hétvégén tartózkodnak a telepen, és ilyenkor kell megoldanunk ezeknek a szervizelését, átnézését. Az új telephely építését miből tudták finanszírozni? Sikeres GINOP pályázatból tudjuk, és a saját tőke bevonásával körülbelül 250 millió forintos beruházásnak tekintető ez. Milyen funkciók lesznek az új telephelyen? Saját részünk lesz egy iroda, alul szociális helységek, fogadótér, tárgyalóterem, a szervezés szempontjából 3 kamionbeálló lesz, az egyik az aknás kivitelben lesz létrehozva. A beruházás nyomán teremtődik-e új munkahely? Igen, fog teremtődni, mind az irodánkban egy pénzügyes és egy fuvarszervező kollégát fogunk keresni, majd a szervizünkben egy jó szervizes kollégát, és gépkocsi vezetők jelentkezését is várjuk. Mi családi vállalkozásként működünk, és mi nekünk, ha tegyük fel, egy kollégának elfogy itt a környékben a vezetési ideje, akkor mi elmegyünk, és mindenkinek van a családban jogosultsága a gépkocsikat vezetni, ezért mi a gépkocsikat hazaszállítjuk a saját telephelyünkre. A gépkocsi vezetőnk hétfőtől péntekig vannak úton, és minden hétfőig tulajdonképpen szabad. Mit jelent majd a cég életében, hogyha elkészül a beruházás? Könnyebb lesz az élet?
Igen, nagyon sokkal könnyebb lesz. Ugye legalább egy helyen leszünk, a cég, a kamionok és az iroda egy helyen lesz. A kamionok megérkezésével a CMR-ek, a menetlevelek leadása sokkal gördülékenyebben fog történni, mint ugye a szervizelés, hogy egyből már kézre tudjuk fogni az adott problémát, egyből tudunk rá megoldást találni. A tervek szerint mikorra készül el az új telephely? 2024 tavaszán remélhetőleg ki tudunk költözni, és át tudjuk venni az új telephelyünket. Ezer tonna per óra kapacitású hajórakodó állomás tervezésére és kivitelezésére kapott megbízást két éve egyik német partnerétől, a 3B Hungária Kft. A Hamburgtól északra lévő Mukrán nevű kikötőbe hetek óta szállítják kamionokkal a zalaegerszegi üzembe készült rakodórendszer különböző elemeit, amelyeket a helyszínen állítanak majd össze. Ebbe a munkafolyamatban is részt vesznek a Kft. Munkatársai. Ez a cég alapvetően gabonakereskedelemmel foglalkozik, főleg afrikai országokba és nagyon távolra szállítja a Németországba megtermelt gabonát. Tudomásom szerint még importtal is meg szokták ezt bővíteni. Ezzel a céggel körülbelül 10 éves kapcsolatunk van, és az első 400 tonna per óra kapacitású hajórakodó állomást 2015 környékén építettük föl. Azóta 3-4 megbízást kaptunk tőlük. A korábbi rendszer, amit felépítettünk, annak a kapacitása 400 tonna per óra volt. Ezekkel az volt a gondjuk, hogy viszonylag hosszú volt a hajónak a várakozási ideje rakódás alatt, és két évvel ezelőtt rendeltek tőlünk egy 1000 tonna per óra kapacitású hajótöltő állomást, amit örömmel fogadtunk, értéke körülbelül 2 milliárd forint, amit mi szállítunk a rendszerhez, de az egész rendszer ennél sokkal nagyobb. Mire szólt a megrendelés tervezése és kivitelezése? Mi általában a megrendeléseket egy rövid szöveges leírással kapjuk, amiben meghatározzák a feladat lényegét, és környezeti információkat kapunk hozzá. Itt például megkaptuk a kikötőnek az alaprajzát, a hajónak a paramétereit, amit rakni kell, a rakódási teljesítményt, itt 1000 tonna per órásat kértek. Egy szállítószalagos és főleg egy ilyen többlépcsős rendszernél az 1000 tonna az igen magas teljesítmény, az azt jelenti, hogy ha 20 tonnás kamionokat veszünk figyelembe, akkor tulajdonképpen óránként 50 kamionnak a rakományát kell ebbe hajóba betölteni. Ez egy elég nagy kihívás volt a számunkra, mert nem csak a szállítandó mennyiség nőtt meg, hanem úgy a hajó méretével párhuzamosan azok a távolságok is, amivel a rakódó gépeinkkel be kell nyúlni a tengerbe, tenger fölé, és hát ez a szerkezet statikai jellemzőit is jelentősen megváltoztatta, és igen komoly elemzéseket, számításokat kellett elvégezni, hogy ezek a szerkezetek kibírják majd ezeket a terheléseket, lehajlásokat. Mikor kezdődött el a munka, tulajdonképpen a szerkezetnek az összeállítása, vagy darabonkénti összeállítása? Az összeállítás az kb. 2 hónapja kezdődött el a üzembe. A tervezés az előtte egy olyan 2-3 hónapot vett igénybe, és hát most ott tartunk a kivitelezéssel, hogy a rendszerből egy körülbelül 20-30 kamionnyi rakományt már kiszállítottunk. Most van útba a daru is, ami ezt az egész rendszert mozgatja és tartja, és két hete megkezdődött a helyszíni szerelés az északi tenger partján, és úgy gondoljuk, hogy úgy november végére fejeződik be. Hogy el tudjuk képzelni, mégis mennyi alapanyag kellett ehhez a szerkezethez? Durván 500 tonna acél alapanyagot használunk föl, viszonylag sok gumihevedert, és hát rengeteg kereskedelmi árut. Több ezer óra lesz az a ráfordítás, amit a cégünknél a tervezéssel együtt
költségeivel rákerül erre a munkára. A cég munkatársai végzik a szerelést a helyszínen? Igen, vannak, a daru szerelésbe részt vesz egy külső vállalkozás is, de a nagy részét ezt mi csináljuk. A Pannon Egyetem mérnöki kar Zalaegerszegen lévő mehatronikai képzési és kutatási intézetében három műszaki jellegű szak közül lehet választani. Jellemzőjük, hogy a hallgatók nem csak elméleti, hanem alapos gyakorlati felkészítést is kapnak a 7 fél éves alapképzés alatt. Az intézmény arra is figyel, hogy speciális tanfolyamon ismertesse meg az érdeklődő középiskolásokkal a műszaki szakirányokat. Háromféle műszaki képzés érhető el. Hát a hagyományos, a mehatronikai mérnökképzés, amely nappali és levelező tagozaton is megy, aztán a gépészmérnökképzés, amit pár éve indítottunk, illetve a tesztmérnökképzésünk, ami egy évvel ezelőtt indult. Ez talán annyit megjegyeznék, hogy nem a hagyományos módon megy, hanem egy ilyen projekt alapú képzés. A gépészmérnök képzésre 20 fő jelentkezett első helyen és felvételt nyert, a mehatronikai mérnökre 22 fő nappalira, 8 fő levelezőre, tehát 30 fő, és a tesztmérnök képzésre pedig 10 fő jelentkezett. Mennyi ideig tart az alapképzés? Hát az alapképzés az 3,5 év a BSC szakokon, illetve a tesztmérnök képzés, az egy kicsit kivétel, az 3 éves képzést jelent. Kinek lehet ajánlani, hogy jelentkezzen valamelyik műszaki képzésre? Középiskolai diákoknak, végzett hallgatóknak, akik némi affinitást mutatnak a természettudományok és a műszaki tudományok iránt, akik szeretnek elektronikai áramköröket összerakni, otthon is bütykölnek, már szakkörökbe dolgoztak, bejárnak a különböző egyetemi népszerűsítő előadásokra, aki műszaki vénával rendelkezik. De nem kell itt azért arra gondolni, hogy még nem csináltam semmit, akkor ez nekem nem felel meg. Tehát egyszerűen, ha ezután érdeklődik, akkor vegye fel a kapcsolatot az intézettel, az egyetemmel, és mi mindenbe segítünk, hogy ide kerülhessen. Mindig felmerül a kérdés, hogyha megvan a diploma, akkor azzal mit lehet tenni a munkaerőpiacon? A mehatronikai mérnökök, gépészmérnökök egyértelműen el tudnak helyezkedni különböző iparvállalatoknál. Zalaegerszegen ismerve, hogy milyen bővítések mennek a városba, a régióba, szinte elképzelhetetlen, hogy ilyen diplomával ne lehessen helyezkedni. Milyen típusú gyakorlati képzésben részesülnek itt a hallgatók a műszaki képzés során? A műszaki képzés alapvetően eszközigényes oktatást jelent. A mehatronikai mérnökin és a gépészmérnöki szakunkon is nagyon sok laborgyakorlatunk van. A hallgatók szakmai gyakorlati képzést kell, hogy teljesítsenek. Ugye egy 4 vagy 6 hetes képzésről van szó, amit egy szakmai képzőhelyen, egy egyetemmel szerződésben álló szakmai képzőhelyen teljesítenek. Van egy önálló labor nevű tárgyunk, ahol valamilyen projektfeladatot oldanak meg a mehatronikai mérnökök és a gépészmérnökök is. Ezt a feladatot önállóan választják meg, valamilyen céggel együttműködve, hogyha erre lehetőségük van, de az intézetben is adunk nekik valamilyen feladatot, hogyha szeretnének. Aztán ezen kívül ugye a tesztmérnök képzésünk alapvetően projekt alapú oktatás keretében zajlik. Itt a hallgatók nem tanórákra járnak, hanem projektfeladatokat kapnak az első héttől kezdve. A hallgatóknak valamilyen ipari problémát kell megoldaniuk a későbbiek során, és itt erre már az egyetemen is felkészítjük őket. A hallgatók a 7 fél éves képzés során egy szakdolgozatot teljesítenek, ezzel koronázzák meg a képzésüket. Ez mindenképpen valamilyen ipari partnerünknél zajlik ez a feladat. Egy éves feladatot teljesítenek ilyenkor, tehát egy eléggé átfogó
és hosszú távú feladatról van szó, és itt szinte a műszaki területnek mindenféle területén kipróbálhatják magukat. A következő tanévben többletpontokat kaphatnak az intézményben jelentkező hallgatók. Ez mit jelent pontosan? A 2024-es felsőoktatási felvételi eljárás során az egyetemek saját hatáskörben többletpontokat adhatnak. A Mechatronikai Képzési és Kutatási Intézet és a Nyelvi és Felnőtt Képzési Iroda egy mikrovezérlő programozás kezdőknek elnevezési programot indított, egy 15 órás képzés keretén belül. Tehát betekintést nyernek egyrészt a műszaki pályába, megnézhetik azt, hogy hogyan működik a projektalapú képzésünk, és megismerkedhetnek velünk. Nem mellesleg még többletpontot is kapnak, tehát amikor majd felvételiznek, akkor nagyobb eséllyel kerülnek be a képzéseinkre. Felújítják a kamarák házát Zalaegerszegen. Az Zala vármegyei Kereskedelmi és Iparkamara pár éve sikeresen pályázott az épület energetikai felújítására, de a kiíró a már megítélt pályázatot visszavonta, így most önerőből uniós és magyar állami forrás nélkül fognak hozzá az épület korszerűsítéséhez. Jelen pillanatban ezt saját forrásból fogjuk megvalósítani. Ez nyilván minősíti, dicséri az előző elnökségek és a kamara gazdálkodását. Ez is azt mutatja, hogy az Zala megyei Kereskedelmi és Iparkamara nem herdálta el a vállalkozások befizetett tagdíjait és regisztrációs díjait. Egy olyan forrást volt képes rendelkezésre bocsátani, amiből ezt meg tudjuk valósítani. A vízszigeteléstől kezdve, ami a falaknak a vízszigetelését, a pince térnek a vízszigetelését fogja jelenteni, a homlokzati hőszigetelésen át a megfelelő korszerű hőszigetelt nyilászárók cseréjéig, világítás korszerűsítés, épület, gépészeti korszerűsítés és napelem rendszer elhelyezését jelenti ez a beruházás, a villamosrendszerünk fog megújulni, tehát egy gyakorlatilag egy olyan műszaki tartalmát tekintve olyan felújítás előtt állunk, ami az épület üzemeltetését teszi majd sokkal-sokkal gazdaságosabbá. Mi volt a döntésnek az oka ez, hogy gazdaságosabban lehessen működtetni az épületet? Hát a döntést ugye a pályázati lehetőség is generálta, illetve segítette. Aztán ennek a meghiúsulása, illetve a saját forrásaink rendelkezésre állása, az pedig az energiahatékonyság, az energiafelhasználásnak az okosabb megvalósítása, ami indukálta ezt a döntést. Mekkora forrást tudnak erre fordítani? Hát ez egy 142 millió forint nagyságrendileg. Ekkora összeget fogunk fordítani. A hőszigetelés és a nyílászáró csere és az épület gépészeti felújítása is az energiahatékony működést célozza, illetve azt, hogy minél kevesebb energiát fogyasszunk, és az egyik legfontosabb eleme a beruházásnak a napelem rendszer elhelyezése az épület tető síkján. Ez szintén azt célozza, hogy a saját energiafelhasználásunkat mintegy 90% mértékben tudjuk fedezni, és nyilván ennek energetikai számításokon alapul a matematikája, és a döntés is ez alapozta meg. Igyekeztünk egy olyan mértékű elektromos áramtermelést megvalósítani, ami a hálózatba való visszatáplálás mértékét is korlátozza. 90% saját energiafelhasználást tudunk előállítani, és ezzel sem terheljük a hálózatot, ami most ugye köztudottan elég bonyolult, és még a megoldások nem látszanak tisztán. Mikor kezdődik ez a felújítás? Idén ősszel fog kezdődni, és mivel az elnökségünk több tagja, aki műszaki területen tevékenykedik, folytatja a vállalkozását, illetve az ipari tagozatunknak a műszaki beállítottságú kollégái vettek részt ennek az előkészítő bizottságnak a munkájába, és segítették az elnökség döntését. Egy olyan döntést hoztunk, hogy nem szorítjuk a kivitelezőt egy olyan lehetetlen határidőbe, amivel esetleg a rossz időjárás vagy a gyors munka azt eredményezi, hogy a homlokzat kialakítása nem lesz majd időtálló, nem lesz megfelelő színvonalú és megfelelő minőségű, ezért valószínű, hogy ez a jövő év első negyedévében fog befejeződni. Működik-e közben a ház? Igen, természetesen működik. Igyekszünk a szolgáltatásainkat, illetve a bérlőinket, azokat a partnereket, akik már
hosszú évek óta, vagy akár évtized óta az épületben bérlőként vannak jelen, a lehető legkevesebb zavarással zaklatni, illetve a munkájukat zavarni, és a szomszédainkat is igyekszünk megfelelő mértékben tájékoztatni, és olyan együttműködésre törekszünk, ami mindenki megelégedésére fog szolgálni. Kedves nézőink, Önök a Mérleget, az Zalaegerszegi Televízió gazdasági műsorát látták. Újabb hírekkel, háttérinformációkkal legközelebb október 9-én jelentkezünk. Műsorunkat ajánlják azoknak is, akik adásunk idején éppen nem tudtak leülni a tévé elé. A Mérleget, ahogyan a Zalaegerszegi Televízió más programjait is, megnézhetik az ektv.hu honlapon vagy a televízió Facebook oldalán. Munkatársaim nevében is köszönöm figyelmüket. Viszontlátásra! A Mérleget a Pannon Egyetem Zalaegerszegi Egyetemi Központ és a Zala Vármegyei Kereskedelmi és Iparkamara támogatja. A műsorvezetőt a Táncos Mónika Stúdió öltözteti.